Szezonnyitó biciklizés Szlovéniában, a fővárosból Krk és Kres szigetén keresztül egész Triestig az olaszokhoz. 520 km, hát azt hiszem 10.000 méter szint. Úgyhogy nekiindultunk, 5 órára vagyunk. Egy ebéd fog beleférni, 3-től 5-ig kell a rajtszámot átvenni, illetve nevezni, és holnap reggel, vasárnap reggel 7 órakor indul a verseny. Hát túra, nem verseny, elnézés. Mert hogy ez a Quick Bike, a Seven Serpents-nek a kis tesója. Divide miatt néztem ki, egy kis ilyen edzésnek van betéve, úgyhogy nem is a tempóra kell ráállnom, hanem arra, hogy 4 nap alatt kell teljesítenem, a kedves edzőm szerint. Azt mondta, hogy büntetést kapok, hogyha nem 4 nap alatt teljesítem. Se hosszabb, se rövidebb nem lehet, ez van kiírva, ez van előírva. Úgyhogy ilyen napi 140 kilométereket és olyan 2500 méter szinteket kell mennem. Ez a terv. Meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Az időjárás először esőt mondott az első napra, illetve az első másfél napra. De időközben láthatólag itt Magyarországon is előbb megjött az eső, előbb ide ért a vihar, és ott meg hamarabb távozik, úgyhogy ha van egy kis mákom, akkor úgy fog kinézni, hogy megint kvázi száraz időben tudom végig tekerni a 4 napot. Talán hétfő délután lesz egy kisebb csapadék, akkor húz át a maradéka a fejünk fölött a horvát résznél. Meglátjuk. Little Serpent átvette a sapkáját, ugye ez volt benne van, és a Follow My Challenges követőt. Föl is teszem a sapkát, hogy lássátok, hogy ennek is nagyon szép színe van. 132-essel fogok menni, se egy aláírás, se semmi, kezembe nyomták a sapkát, mondták, olvasom le a QR kódot, találkozunk holnap. Sőt, még esetették hozzá. Úgyhogy itt nem viszik túlzásba így a tájékoztatást. De meg vagyunk, mehetünk vacsorázni. Tehát a Quickbike egy 520 km hosszú, 10.000 méter szintes túra. Ljubljanából indul, Cerknicán át, ahol egy plusz hurkot tesznek bele, hogy meglátogathassuk a Predjama várát. Majd folytatódik az út délnek, a horvátok felé. Láposvidék átszelése után a Dinári-hegységhez tartozó Sneznyik regionális parkon haladunk keresztül. Medvék, hiúzók és farkasok lakta karsztos hegységez. Majd megpillantva az Adriai tengert és Rijeka öblöt, leereszkedünk és átszeljük a Krk szigetét. Kompal kell átkelni utána Kres szigetére, majd onnan újabb kompal tovább Isztriai félszigetre. Ucka hegység átszelése után Buzet környéke következik, ahol egy 500 méteres fennsíkon áttekerve lassan megérkezünk Triest öblébe, a célba.
reggelizés nem sikerült. Se tablettákat nem kaptam be, se a reggelimet nem tudtam megenni. Nekem ez a korai startnál folyamatos szenvedés, hogy nem tudok enni. Kénytelen leszek majd megállni enni. Viszont egy darab felhő nincs az égen. Tökéletes tiszta időnk van, és tőlem jobbra 2300-as havas csúcsok láthatóak. Elég ütős. Számomra a Quickbike egy edzés kellene, hogy legyen a Hungarian Divide eseményre egy hónap múlva. Edző kiadta, hogy 4 nap alatt kell teljesíteni, lehetőleg napi 2500 méter szinttel. Pörgős tekerés, mászásoknál még véletlen se kiállva. Első nap egész jól ment a feladat, és a szállás is 2600 méternél volt foglalva. Ehhez képest 3000 méter lett a mért adat, ami kezdésnek picit több a kelleténél. Hát, az edző bár nem fog örülni. Elfelejtettem megtölteni a kulacsomat, úgyhogy csak a hátamon van víz, de egyenlőre ez problémát nem fog okozni, mert 60 kilométernél van egy nagyváros, biztosan föl tudom tölteni, ha akarom. Because the real men are use full suspension. Yes, that's right. Oh, you've got full suspension as well. Yes. I didn't see that. I thought it was just a hardtail. No, Yeah, no. this is the right thing. We should have a special prize. And how it's going? It's okay. Just my the bottom bracket. This in here is creaking, which is no. It was fine before I left, and it's firm, but it's making a noise. I hope it's okay. The first time in Yes. okay. I'm here a local and from Czechoslovakia and try to go a little bit on the track to meet someone. Some super caliber. Nice area. Na hát kiderült, hogy ez itt egy kálvária, azért kell föltekernünk. Egyes stációkhoz kőfaragások vannak a fakeresztek mellett. Fába. Kőbe van belefaragva különböző mintázat. Elég ütős, tetszik. Na, a mai nap 3023 méterrel zártam, a 2650 helyett, kurvára nem ez volt betervezve, mert ugye nem kéne szétnyomni az izmaimat a Divide előtt, de ez azért nem az a szint, amit szerettem volna ma tekerni. Viszont elmondhatom, hogy soha ilyen gyorsan még nem tekertem meg 3000 méter szintet, azt hiszem. Bár az átlagsebességem nem ezt mondja, de az, hogy itt emberi időben itt vagyok, ez azt mutatja, hogy azért nem rossz a tavalyihoz képest a fizikumon.
vicces dolgokat tudnak összehozni. Keresgélned kell a bejáratot, hogy hol kell elmenni. Mert hogy itt most ez a hivatalos útvonal, amin most megyek. Ezen kell végig menni. Ezek nem hosszúak, és általában ilyen szép részeken visznek el. Tehát kibírhatóak. Mondhatjuk, hogy szó szerint körbe mutogatják nekünk a vadászkastélyt. Szép ez a rész. Megértem, hogy miért ide húzták fel a vadászkastélyt. Itt volt a borospince. Végre, ez már tényleg a teteje. 1345, 46. Már nincs messze a tenger. Alig 3 mászás és ott vagyok. Mai nap volt a Dinári-hegység átlépése. 1350-en kellett átbukni, de a szokásos Kárpátok érzésem támadt tavalyról a Szlovák Divide-ról. Mert a szint így nézett ki. 1210, majd vissza 1100. 1250, majd vissza 1180. 1303, már azt hittem, hogy megérkeztem, de nem, vissza 1235-re, és onnan föl 1350-re. Átbukás után megcsodálhattam az épülő esőfelhőt, és irányát megfigyelve lélekben készülhettem. Alá fogok betekerni. Aha, hát megérkeztem. Az ott a tenger, ott pedig a sziget, amit ma még tekerésznem kell. Hát, és lóg az esőlába. De itt vagyunk. Még hozzá éppen 919 méterről nézünk le. Ez itt már a horvát rész, már keresztül jöttem a határon. Azt is lehet mondani, hogy mákon volt, de ez így nem igaz. Mert innentől kezdve azért lesznek települések, de az átöltözésnél véletlenül kirángattam az ivózsákomat, és kiderült, hogy szinte már teljesen megittam, és a kulacsomba sincs most elég, de pont elsétált mellettem egy csávó tejjel a kezébe. Nyilvánvaló volt, hogy pár méterre bolt van, úgyhogy gyorsan lecsaptam 1,5 liter vízre. Mire fölöltöztem és beöltöztem, addigra úgy néz ki, hogy tovább állt az eső. Legnagyobb örömömre. De azért nem volt. Vetkőzzünk vissza. Ki tudja, mi jön még. A mai napra még 2 500-as csúcs volt hátra. Nem gondoltam különösebben komolynak a dolgot. Nap elején azt számolgattam, hogy akár 4-5-re is lehetnék Krük-szigetén. Aztán jött a valóság. Lassú haladás, tűző napon az eső után, és köves tekerhetetlen vagy nehezen tekerhető felületek. Majdnem 7 óra volt, mire sikerült megugrani a feladatot. Ráadásul azt hittem, hogy a horvát oldalon mi sem lesz egyszerűbb, a sok település miatt, mint enni és inni. De ezzel szemben így szezonon kívül kutyának sincs kedve se éttermet nyitva tartani, se boltot üzemeltetni. Mai napon erősen benéztem az evést, 2 szendvicsen húztam ki a teljes napot.
Végül találtam boltot, mint ahogy ez a videón is elhangzott. Annyira eléhezve érkeztem meg Omisály településre, hogy bármi megfelelt. Egy pizzázót kaptam el 8 magasságában. Tudtam, sötétben fogok tekerni, mert eddigre volt szállásom Polja településen, de vállaltam a rókákkal való cimborálást inkább, mintsem az esti csillagnézést az éjségtől. Everything I own is everything I own. If it's only dough, can I keep my soul? Yeah. Yo, I don't even know. I struggle just to cope, hanging by a thread and you hang a rope. Yeah. I'm more than just the numbers on a paycheck. Working hard on pages to live less. Oh my God, I'm waiting for the recess. Give me strength to change my life, I need this. I need this. 'Cause I believe I'll be free. One day I'll be free. Tegnapi 180 km és 3000 méter szint alatt betoltam 2 gélt, meg a pizzához egy kólát. Még úgy néz ki, hogy meghozta azt a hatást. Hiába éjfél után aludtam el 5 óra magasságában. Már ébresztő volt. Próbáltam meg visszaaludni. Fél 6-kor van napfelkelte, de nem ment, úgyhogy 6:30-ra teljesen összepakolva, menetkészen nekiindultam a mai napnak. Nem néztem kompmenetrendet, mert végül is teljesen mindegy, hogy 10 percet vagy 50-et ülök a kompnál. Mind a 2 rám fér. Úgyhogy tolom. Itt a szigeten van még 43 kilométerem, és utána a következő sziget is pont 43 kilométer hosszú. Utána egy újabb kompozás jön. De van közben 2 komp között 850 méter, úgyhogy ezért lesz mit tekerészni. És akkor még van hátra 2200 méter szint, amit nem tudom milyen leosztásban fogok tolni. A nagyobb baj az az, hogy kompozás után egy kis csalinkázás jön, aztán 1000 méter szint, amelyik megint ilyen nem igazán kettévágható. Úgyhogy nem tudom, hogy lesz, mint lesz. Ó, ez elég epic. Itt azt hiszem lesz valami. Maybe I'm smoking that good shit. I believe I'll be free. One day I'll be free. No matter what time. The prison ain't in my mind. Mama always said, just enjoy the ride. The grass ain't always greener on the other side. Well, yeah.
pay just to live less. Oh my God, I'm waiting for the recess. Give me strength to change the things I need. I need this. I believe I'll be free. One day I'll be free. Maybe I'm smoking that good shit. I believe I'll be free. One day I'll be free. No matter what time. The prison ain't in my mind. Save me. No matter how hard the time, I keep my head high. Mivel ez az utolsó mászás itt a szigeten, a nagyobbak közül, ezért most megkockáztattam, hogy itt jöttem el vásárolni. Remélem kompot miatt nem késem le. Na hát ennyire meleg van. 9:22 van, 10:45-kor megy a komp, és még 10 km van hátra, 10 km, de a végben az már egyrészt lefelé kéne, hogy legyen. Úgyhogy nem sietek. Na hát sok mindent nincs a Crash szigetén. Eddig csak kövek meg emelkedő. Fölle. Jó a buli. A tűző napon. Természetvédelmi parkon visz keresztül az út. 177 métert ír, annyi van hátra, és még 15 kilométer, de persze ennek a vége ereszkedés. Utolsó 5 kilométer az egy erős ereszkedés. Nincs is annál szebb, mint átjönni a túloldalra a nagy víznek, ahol szakad az eső, villámlik, dörög az ég. Úgyhogy már esőruhába felöltözve indulunk neki a mai utolsó mászásnak. Még a kompon foglaltam szállást, biztosra mentem, nehogy feladjam, hegy túloldalán van szállásom. Egyébként abban reménykedem, hogy szét fog hullani ez a zuhi, ami a fejettünk van.
csak áztat minket egy picit. 50 km van vissza a mai napból, azt kell letolni, viszont vagy 1200 méter szint van az 50 kilométerbe. Úgyhogy azért el leszek vele egy ideig. Most már ráérősen, szépen, öregurassan, sötétedésre beérjünk. ...1022-n vagyok, mai legmagasabb pont. Egész jól elértem egyébként ahhoz képest, amit számoltam, mert még nincs 8 óra. Volt olyan, amikor azt számoltam, hogy csak 9-re érek föl. De még nincs vége, mert innen még vissza kell menni 900-ra, újra, 900 alá, újra föl 960-ra, és akkor utána lehet lefelé menni. Ez azt jelenti, hogy még nagyjából világosban sikerül teljesíteni a dolgokat. Hú, nagyon sok a mai nap. Tehát így, hogy a szigetet megtoltam remeg lábam. Ja, és 4 darab wrappal húztam ki a napot, mert nem tudtam kajálni. Ahol nem volt, a étterem nem volt a szigeten, itt a sziget után ezen az oldalt, meg ugye esett az eső, már nem volt kedvem beülni. Viszont sikerült szállást foglalni a hegy túloldalán, a kompon. Tehát igazából tudtam, hogy nincs B alternatíva, de azt hittem, hogy a babishús, és majd kihúzom a nálam lévő datójával, meg mindenféle szarral. Hát jelentem nem volt olyan idő, amikor azt hittem, hogy remegő lábakkal inkább leülök, azt megvárom a végét. Azért nem adják ezt olyan könnyen. Egy kis bükki fensíkot betűttek még itt a végére. 960-ról lefelé. Nem aszfalton hoznak le. Ami persze nem baj, csak hát most kevésbé tudom élvezni. Reggel 6:30. Az ágy megint nem hagyott aludni. Biztos a háborús idegesség, hogy utolsó nap rajtam van. Úgyhogy 5:30-kor már fenn voltam. Összekészültem. És neki indulok a mai napnak. 70 km van hátra kb. És egy 900 méter szint, viszont elég sok a földút, ahogy néztem, hogy annak minőségétől függően lesz a célba érés ideje, de hát dél körül ott kéne, hogy legyünk legkésőbb egy jó ebédre. Keep the music playing. Let the beat go on till I forget. Got to keep on tripping. Though tomorrow, bursting through the dawn.
Milyen volt a Quickbite 2026? Határozottan graveles. Szlovérészen sima utak vártak még az erdőben is, igazi Gucci gravel. Horvátokhoz átérve már kövesebb, melegebb volt a táj, a 2500-as csúcs meglepően nehezen ment. Krük és Kres szigetén aszfalt és tűző nap fogadott, de a kompozás izgalmat vitt a napba. Ucska természetvédelmi terület és Isztriai félsziget megdöbbentően szép. Nem erre számítottam. Jó élmény volt, mindenkinek ajánlani tudom a rendezvényt, mert mindenki megtalálja benne a nekivalót. Eposoknak business in the front, túrázósoknak party in the back. Célom teljesült, 3,5 nap alatt meglett a táv, és igazi felkészülési esemény lett a Hungarian Divide-ra. Köszönöm, ha végignézted, iratkozz fel, mert idén még 2 eseményre megyek, amiről szintén lesz videó.